És persze jöhet a csillagos szájfény. Ez régen egy klasszikus mingnek számított. Sziasztok! Azok a trendek, amik akkor voltak menők, amikor én tini voltam, azok most visszajöttek a divatba. Ilyenek a bőgatyák, ezek a nyakláncok és a hajcsipeszek. Én pedig most mutatok nektek egy olyan sminket, amit meg tudtok csinálni ma már abszolút klasszikusnak mondható termékekkel. Az első az Affiniton. Ha egy termék már 10 éve tartja a helyét a drogériákban, az jelent valamit. Kellemesen hidratál, jól eloszlik, nem is oda, hogy ennyien szeretik. Egyébként viccen kívül, de ez volt az első alapozó, amit használtam. Képzeljétek el, amikor én kamasz voltam, akkor még magazinokból értesültem az újdonságokról. Szerencsére ma már a munkámnak köszönhetően sztálisztok és minkesek mindig felvilágosítanak az újdonságokból, de azért más volt az én időmben. Következő lépésként bronzosítani fogunk, és egy természetes hatást szeretnék elérni. Felviszem a terméket az arccsontom alá, illetve egy picit a homlokomra is. Bevallom, én soha nem követtem igazán a trendeket, ami szerintem nem is baj. Valami tetszik, akkor állj ki mellette. Én például a mai napig nagyon-nagyon szeretem a csőszerű farmereket hordani. Nem feltétlenül veszek meg minden szuper drága terméket csak azért, mert a csapból is elszfolyik és mindenki áradozik róla. Nálam inkább fontos a minőség és az, hogy beváljon. Ilyen például ez a szemöldök formázó gél is, ami a mindennapi smink rutinomnak a része. Azért szeretem, mert amellett, hogy megformázza a szemöldökömet, nagyon szépen be is színezi. Én elég későn kezdtem el sminkelni, mert anyukám nem engedte. Szóval általános iskolában csak a pattanásokra tehettem korrektort. Nagyon örülök, hogy felnőttem, és most már azt csináltam, amit akarok. Nagyon szeretek sminkelni. Visszajött a divatba a 90-es és a 2000-es évek sminkelése is, úgyhogy most ezt fogjuk újraalkotni. És most ehhez a sminkhez kiválasztottam ezt a két színt. Először a kék színnel kezdek, és húzok egy tusvonalat. Fú, de jó ez a szín! Ugyanúgy megcsinálom a másik oldalt is a szememet. Először megcsinálom a felső részt, utána pedig kihúzom az alsó vízvonalamat. Oké, és most jöhet a rózsaszín. Oké, és most megcsinálom a másik szememet. Kész is! Na, mit szóltok hozzá? Írjátok meg kommentben, hogy melyik a kedvenc trendetek, hogy ikletet adjunk egymásnak. Szempilla spirális kell lenni fog, nekem ilyenkor mindig a sárga kolosszál szempilla spirál ugrik a kezembe. Szeretek új dolgokat kipróbálni, de mindig visszatérek a jól bevált klasszikusokhoz, és talán ez a szempilla spiráloknál a legjellemzőbb. A tökéletes 2000-es évekbeli sminkhez elengedhetetlen kellék az ajakkontúr. Körbelezettem az ajkamot, utána pedig az ujjammal kicsit eldolgoztam a terméket, hogy az ajkam közepére is kerüljön belőle. Ígyni. És persze jöhet a csillagos szájfény. Ez régen egy klasszikus minknek számított. Az összes trend visszatér, úgyhogy ha valami hiányzik, csak várd meg, amíg újra divatba jön. Vagy indítsd el a sajátodat. Én imádom az ilyen kísérletezéseket, remélem, hogy ti is. Sziasztok!